23 éve foglalkozom munkaegészségüggyel, melynek legfontosabb feladata a munkahelyi ártalmak prevenciója, a foglalkozási betegségek megelőzése. A munkavállalókat munkahelyükön rengeteg kockázati tényező veszélyezteti. Kémiai, biológiai, fizikai, ergonómiai, balesetveszélyes körülmények között végzett munka, terhelő munkahelyi klíma, hideg, meleg, nedves, ionizáló, nem ionizáló sugárzás, éjszakai műszakban végzett munka, fertőzés veszélyben végzett munka, stb. A foglalkozás egészségügyi szolgálatok feladatát két helyen végzi el alapvetően. Egyrészt a munkahelyeken, ahol a munkavállalók munkakörülményeit elemezzük, másrészt az orvosi rendelőben, ahol egy egyéni anamnézist, munkaanamnézist, egy alapvető belgyógyászati státuszt, vérnyomás, EKG, audiológiai vizsgálat, hallásvizsgálat, személyzeti vizsgálat, vizeletvizsgálat, laboratóriumi vizsgálatok szervezése, kémiai anyagokkal dolgozóknál speciális munkaegészségügyi labor elvégzése. Ezúton is tájékoztatom partnereinket, akik velünk szerződéses kapcsolatban vannak, hogy rendelőnk új helyre költözött. Ugyanazon házszám alatt, a Törvényházú 13-15-ben vagyunk, de nem benne az udvarban, hanem közvetlenül az utcáról lehet megközelíteni rendelőnket. A pláza bejáratával majdnem szemben, egy kicsit visszafelé a bazilika felé. Felújított, korszerűen felszerelt orvosi rendelőnkben várjuk partnereinket munkaköri, beiskolázás előtti szakmai, gépjárművezetői engedélyhez, lőfegyver tartásához, használatához szükséges orvosi alkalmassági vizsgálatokra.